Sziasztok gyerekek! Azért veszem most csak a Minecraft feliratot, mert te szeretném mondani, hogy ez a videó nem azért készült, hogy videózzak, hanem hogy szórakozzak, mert unatkoztam. Ezért kérlek, bocsássatok meg a hibákért, a hanghibákért, mindenféle dolgot, azért, mert nem hallottatok jól, van, amikor hangabb a hang, van, amikor erősebb, és nagyon szépen bocsánatot szeretnék kérni. Köszönöm, hogy megértetek. Sziasztok gyerekek! Ebben a videóban mesteremcézni fogunk. Hát ja, szerintem szórakozzatok jól. Már egyből vannak kint páran. Ennek már örülök. Amúgy kiszedték ezt a jumpot, annyira idegesítő most már. Mert akkor csak innen. Gyere csak ide. De rég nem PvP-ztem. És pattog a MMC. XD. Pattog az MMC. Ne idegesíts már. Nem láttátok, hogy visszapattantam? Azaz, ő is kipattant. Na jó. Húzzunk már. Itten kiűr is. Oké. Fú, de gyorsan megment, ugye? Gyorsan kiürítettem. Nagyon szuperhős vagyok. Most nem tudom, miért tettem esmaragdért. Miért? Van még pénzem ahhoz képest. Mennyi volt tegnap? Fú. És én amúgy a smaragdot, az fullos kardokra szoktam tartogatni. Gyere, jössz? Gyere kérlek, rég nem fajtoltam. És már tényleg most, amióta megnézem, hogy én milyen gyorsan csinálom a videóimat, én nem nagyon csináltam már még mesteremcés videót. Kb. Tegnap előtt. Ó, tesó, te mit csinálsz itten? Hogy vagy? Hogy vagy? Kérlek, nehogy kifussál már. Te is kill vagy, tesó. Te is kill vagy. Nem csak ő. Gyere csak ide. Gyere. De már megint kezdi ez a szerver laggot, és kezd idegesíteni amúgy. És most mi van a zegeremmel? Várjatok, még valami nem stimmel a zegeremmel. Oké, megoldottam. Igen, most már jobb. Ja, jobb a szenzor is. Oké, és leugrok. Innen nézzünk el. Szépen warp várna. Oké, na hát akkor szerintem menjünk is valahol. Oké, eljöttem warp várba, senki se találtam. Érdekes. Gyere át! Gyere át! Gyere már át! Enelmester, gyere! Please, már annyira akarok várjál már, induljunk neki mi is, mert most már ideges vagyok. És belagolok. Pont, hogy gyorsabban PvP-znék, egyből belagolok. Oké. Jó. Amúgy erről a hibákról beszéltem, hogy nem beszélek. Bocsánat, kérek, nem beszéltem, de itt van Trollmester. Most Trollmester velem van? A múltkor még kidobott, de most nem tudom. És múltkor hátba támadott, azután lelépett, és nem tudom. PvP csak PvP. PvP csak PvP, nekem támadsz? De te ugye repülsz, de nekem támadsz? Igen, jó, neked örülünk. Gyere, gyere, te sókám. Gyere csak. De gyere ide. Most mi van, ember? Most miért nem tudok PvP-zni? Igaz, rég PvP-ztem, szóval... Atya úristen, micsoda lag. Nem tudom mások, hogy tudnak ennél rosszabb lagnál is. Neked... PvP csak is PvP most. Dögölj szét, mindőtök dögölj.
bocsánatot kérek, hogyha most egy kicsit csúnyán fogok beszélni, de kihozzák a sódromból. A kurva lagját, már! Azt a... Azt a minden... Na jó, most már nem esünk le. Na nézzük csak, menjünk előre. PvP, én várlak, gyere gyorsan elébém. Ó, itt a gyerek! Ja, most vele. Ne, hacker, ez így nem jó. Mindjárt meghalunk. Most miért nem OP-zok? De logikus vagy te is, Robi. Anyádat üssed. Szépen be is koptam, de úgy tetszik nekem azok a kölkök, akik engem kb. Pár ütésből bekoptatnak. Amikor még azt hiszem ezelőtt vettem, és úgy üt, mint állat. Takarodj innen, takarodj, lökjél ki, kérlek, lökjél ki. Á, késő nem. Te ki vagy? Te most megölsz engem? Vagy nem fogsz? Gyere át! Ki engedte, hogy öld meg? Én nem engedtem meg. Jöjjön valaki. Please. Mondjuk úgyis tudom, hogy meg fogok halni, hogyha jönnek. Mindegy. Jó, trollmestert már nem kilőttem minden. Picsába. Na mindegy. Sétáljunk tovább. Sétáljunk. Amúgy tényleg írjátok már le, hogyha még akartok speedes vidéket. Igen, amúgy akartok valami intro zenét, hogy intróba valami jó zenét nyomassak, vagy rappet, vagy valami ilyesmit, akkor írjátok le. Jeles. Gyere vissza, megkakáltatlak. Gyere csak. Gyere. Ó, nincsen OP-ja. Egyem a szíved. Téged én most dögölj szét. Gyere át. Na gyere. Te már nem jössz át. Te takarodsz. Ó, bocsi. Kisatírozunk. Nem tudom. Na mindegy. Bocsánatot kérek, hogy azt írtam, hogy ennyi, de Skype PvP Warrior-t hittem ki. Őt se kéne átengedni, de... Gyere tesó! Gyere, mutasd meg, mit tudsz! Úgy kell! Szagold ki a... anyádat. Na jó, leestél. Nem jó. Mivel Józsika még nem tudja, hogy én Gamer Boris vagyok, ezért azt mondom neki, jöjjön, várj, és szépen kicsapom. De gonosz vagyok. De ez a lag... Jó, azért nem laggolok úgy, mint mondjuk uncsiaim, de azért vannak, hogy bebeszakadok, és az nem az én gépem hibája, hanem a szerveré most is. Ez is a szerveré volt. Neked csak PvP. Na most mondom neki, jöjjön vár, de nem akar. Máskor meg mindig ittem. Hányas makró amúgy? Te veled team van. 20. Akarja, hogy megszopassam a gyereket. Hogy laggolok. Amúgy a 3D PvP az a más kuncsim. Azt hiszem, hogy nem tudom, hogy ő az, de pedig én tudom, hogy ő az, és tudom, hogy ki is. És most azért nem lett amúgy most már azért nincsen annyi, mert tudjátok, volt a sípos botonc karakterem, azt kaptam, és valamiért lezárolták. Szóval, hogy úgy értve, hogy azt írja ki, hogy bannolva lettél örökre. Hát én ezt megértettem, hogy én bannolva lettem, de... És mi a francos fenéért? Lettem én bannolva? Szóval ja, most már Nevel a Karibmal játszok. Jajam. Erre csak... No, tényleg akarod? Jó, hát akkor legalább most már Uccio PvP.